A környezettudatosság elengedhetetlen része az újrahasznosítás. Felmérések szerint egy háztartás hulladék mennyiségének az 1/3 használható újra. A kertesházban élők egyre gyakrabban próbálkoznak a komposztálással, ami a konyhában és a kertben keletkezett szerves anyagok újrahasznosítását jelenti. Szeged legnagyobb közösségi kertjében 2 jókora komposztáló láda található, így a szorgos kertművelők a panelek konyháiból is lehozhatják a fel nem használt növényrészeket. Rendszeresen látom a társaimat, hogy hozzák a zöldségféléket, tojáshéjat, kávézacot, sőt az a talajba is kerül, nem csak ide a komposztálóba, almahéj, ami kijön a konyhából. Ez a kert, ez maga az oázis. És hogyha a komposztálást elhagynánk, bizony a növények sínylenék meg, mert a műdolgok azok nem csak az embereknek, a növényeknek is éppen olyan rosszak. De ahogy látszik, itt a növények jól érzik magukat, hiszen a magas ágyásokat gyakran táplálják humusszal, ami a komposztálás végterméke. De addig még hosszú út vezet. Az első lépés a komposztláda helyének kiválasztása, ami lehetőleg egy félárnyékos, sík terület legyen. Ki lehet alakítani különféle fonott kasos részből, ki lehet alakítani műanyagból, fakeretekből, illetve dróthálóból vagy hálós rendszerekből is ki lehet alakítani. Cél, hogy megfelelő védett helyen legyen, megfelelően tudjuk nedvesen tartani, és jól szellőző legyen ez a komposztáló hely. A komposztálás egy mikrobiológiai folyamat, amelyhez a háztartásban feleslegessé vált szerves anyagokon kívül víz és levegő szükséges. Ez mit jelent? Általában egy gaj, szalma, ágak magas széntartalmú anyagokat képviselnek. De teszünk be ebbe a komposztáló helybe nedvdús, puha, alacsonyabb széntartalmú anyagokat is, például káposztalevél, fű, leveleket. Ezeknek a helyes, megfelelő aránya nagyon lényeges ahhoz, hogy a komposztálási, vagyis érési folyamat bekövetkezzen. Sokan megkérdeznek, hogy lehet-e beletenni diófalevelet, lehet-e beletenni tűlevelet, vagy akácfa levelét. Én azt szeretném javasolni, hogy csak megfelelő arányba tegyük be ezeket a friss leveleket, mert ezek is befolyásolják negatív irányba a komposztálási folyamatokat. Semmiféleképpen ne tegyünk a komposztálóba állati maradványokat, ne tegyünk csontot, toll maradványokat, ne tegyünk olajos, égetett olajat, sütőből kiszármazó olajakat, ne tegyünk bele különféle vegyi anyagokat, amelyekkel újságpapírdarabokat, amelyekkel tudjuk szennyezni ezt a kiváló csodát. De lássuk, melyek azok a konyhai melléktermékek, amelyek az alapul szolgáló ágakra, levelekre, fűnyesedékekre kerülhetnek. Itt látható például saláta, itt látható különféle reszelékek, cukkini, uborka reszelékek, nagyon értékes, kálciumban gazdag a tojáshéj, ezt összeaprítva, összetörve, szépen egyenletesen elhelyezve tegyük bele a komposztáló rétegek közé. De van hagymamaradványok, burgonya reszelékek, dinnye, ami nagyon lényeges, hogy magas a létartalma a dinnyeféléknek, ezek mind-mind értékes beltartalmi értéket jelentenek. A Mediterrániumból érkező növények héját viszont csak akkor szabad a komposztba tenni, ha azok biogazdálkodásból származnak. Egyszerűbb a helyzet a kávéval és a teával. A teafiltert ne tegyük bele, úgy tegyük bele, hogy kibontjuk, és így helyezzük bele a elhasznált teafüvet a komposztáló növényi részek közé. A kávézatot is szépen, egyenletesen elszórva a komposztálandó területre, a növényi maradványok közé szórjuk bele, mert nagyon értékes vízmegkötő és szerves anyag alapanyagot jelent. A komposztláda folyamatosan tölthető, de a benne lévő anyag összeesik, ezért időnként érdemes azt átforgatni, levegőztetni. Ha elszaporodnának a kártevők, ellenük lehet védekezni. Ilyen kártevő lehet a lótücsök, a cserebogarak, amelyek komoly gazdasági károkat okoznak a kertészeti növényeinknél.
Ezek ellen védekezve például különféle biológiai anyagokat, gombaspórákat tudunk, természetes anyagokat beleszórni, és ezek megakadályozzák a lárváknak a fejlődését. És ami még fontos, különösen a nagy nyári melegben, a komposztanyag öntözése, hogy minél hatékonyabb legyen a bomlási és az érési folyamat. A nedvesség megőrzés elengedhetetlen fontosságú a komposzt érési folyamatába. A komposztálás tehát nem bonyolult és kevés energiát igénylő feladat. Körülbelül 1 év alatt alakul ki az érett, sötét színű, laza szerkezetű humusz. Jellemző rá, hogy nagyon jó a vízbefogadó képessége. Ha megszaglázom ezt az anyagot, olyan, mint a talaj illata érződik rajta, magas a foszfor, kálium, nitrogén tartalma, és kiválóan lehet alkalmazni magaságyak, balkonládák és különféle gyümölcskultúrákba. Bezárul tehát a kör, hiszen létrejött az a különleges tápanyag, amely visszakerülve a természeti környezetbe újabb növényeket éltet.